Sziasztok! Mai filmünk a Vincentnek meg kell halnia. Kezdjünk is bele. Egy átlagos napon az irodában Vincent nagyon udvariatlanul megkéri a gyakornokot, hogy hozzon neki egy kávét. Pillanatokkal később a gyakornok meretten nézi Vincentet, miközben ő az asztalánál dolgozik, majd hirtelen rátámad a laptopjával. A többi alkalmazott azonnal elrángatja a gyakornokot, és Vincentet elküldik, hogy elláthassa a sérüléseit. Később a főnöke azt mondja, hogy a stressz biztosan hatással volt a fiúra, és többé nem vesz fel gyakornokokat. Azt is elmagyarázza, hogy panaszt tenni általában nem vezet semmire, de felajánlja Vincentnek, hogy beszéljen a HR-rel. Vincent azonban inkább elfelejtené az incidenst. Este Vincent hazamegy, és egy kis időt tölt azzal, hogy potenciális barátnőt keressen egy társkereső alkalmazáson. Készít egy képet a sérüléséről, és feltölti a közösségi médiára egy olcsó idézettel. Másnap az irodában Vincent épp az asztalánál dolgozik, amikor egy kolléga hirtelen megragadja a kezét, és elkezdi egy tollal szurkálni az alkarját. Ismét közbe kell lépniük a többieknek, hogy szétválasszák őket, Vincent pedig azonnal elmenekül, aminek hatására a támadó visszanyeri a tudatát. Ő és a támadó elmennek a HR-re, hogy megvitassák az esetet, és egy kolléga által készített videót is megmutatnak. A támadó azt mondja, hogy nem volt önmaga, és esküszik, hogy semmire sem emlékszik, majd elsírja magát. A HR menedzser a stresszt és a túlterheltséget okolja, Vincent pedig nem akar panaszt tenni, így a megbeszélés egy készfogással zárul. Mielőtt hazamegy, Vincent megkér egy kollégát, hogy ellenőrizze a közösségi médiát, van-e róla bármilyen rosszindulatú pletyka, de semmit sem találnak. Este Vincent randira megy az alkalmazáson megismert nővel egy étterembe. Jól elbeszélgetnek és jól kijönnek egymással, de Vincent nem tudja megállni, hogy ne pillantson ki az ablakon, mert egy hajléktalan folyamatosan őt bámulja. Hirtelen a férfi elindul az étterem felé, de amikor át kell az úton, elüti egy autó. A rémült Vincent úgy dönt, hogy távozik. Hazafelé menet nem tud szabadulni az érzéstől, hogy mindenki az utcán őt figyeli, ezért végül taxit hív. Másnap Vincent biciklire pattan, de amikor megáll egy piros lámpánál, észreveszi, hogy egy autós pislogás nélkül bámulja. Ilyetében áthajt a piroson, és elmenekül, de az autó üldözőbe veszi. Végül Vincent elesik a bicikliével, de ez lehetőséget ad neki, hogy elbújjon az út mellett, így az üldözője továbbhajt anélkül, hogy észrevenné őt. Otthon Vincent utána néz a hírekben, és felfedezi, hogy rengeteg hasonló eset történt szerte a világon. Számos videó kering az interneten, amelyeken emberek sporteseményeken vagy boltokban támadnak rá másokra, mindenféle előzmény nélkül. Másnap Vincent felkeres egy pszichológust. Sajnos az orvos nem hiszi el a történetét, különösen azt a részt, hogy a támadóknak üres tekintetük van. Azt sugallja, hogy Vincent talán figyelemre vágyik, és ezért reagálnak így az emberek. Otthon Vincent egy táblára rendezi az összegyűjtött információkat. Rájön, hogy a támadások szemkontaktussal kezdődnek, de azt még nem tudja, hogyan lehet véget vetni nekik. Kipróbálja ezt a szomszédján. Először kedvesen visszaköszön neki, majd pár másodperc után az arca üressé válik, és tárgyakat kezd haigálni felé. Vincent elbújik, és amikor újra kinéz, a szomszéd már normálisnak tűnik. Most már biztos benne, a támadások abba maradnak, ha megszűnik a szemkontaktus. Ezután rendel egy sokkolót, bilincset és paprikasprayt, majd elkezd gyakorolni, hogy gyorsabban tudjon reagálni. Később a szomszéd gyerekei támadnak rá. Vincent próbálja elkerülni, hogy megsebesítse őket, de a gyerekek nem hagyják abba, sőt harapni kezdenek. Vincentnek nincs más választása, mint földre lökni őket. Ekkor az anyjuk megjelenik, és azonnal bántalmazónak nevezi őt. Bár a nő így megállítja a gyerekeket, a többi szomszéd már Vincent ellen fordul. Vincent elbarikádozza magát a lakásában, de végül úgy dönt, hogy elmenekül. Apja vidéki házába indul, ahol megtudja, hogy apja, Jean-Pierre már egy új nővel él együtt. Vincent kölcsönöz egy autót, és elindul vidékre. Útközben találkozik egy hajléktalannal, Joachimmal, aki elmondja, hogy már 7 hónapja küzd ezzel a jelenséggel. Megoszt vele egy túlélő közösségi oldalt, ahol mások is beszámolnak hasonló tapasztalatokról. Ahhoz, hogy csatlakozzon, törölnie kell minden közösségi média fiókját. Nem sokkal később Vincent online rendel ételt, és amikor a futár megérkezik, arra kéri, hogy hagyja a csomagot a kapunál. Csak akkor veszi fel, amikor a futár már elment. Ebben a pillanatban egy szomszéd meglátja, és odajön hozzá köszönni. Az asszony kedves, de a lánya arca lassan megváltozik, és megpróbálja elkapni Vincentet, ezért ő sietve visszamenekül a házba. Később Vincent visszatér a weboldalra, és megtalálja Joachim profilját, így privát üzenetben kezdenek beszélgetni. Másnap Vincent felfedezi, hogy a WC-je eldugult. Kimegy, hogy ellenőrizze a szennyvíztartályt, amelyet a szomszédjával közösen használnak, és látja, hogy teljesen elárasztotta a szennyvíz. Ebben a pillanatban egy szerelő érkezik, akit a szomszéd hívott. Vincent próbálja elkerülni a szemkontaktust,
kontaktust, de sajnos a férfi így is rátámad. Elkezdődik a dulakodás, és hosszú küzdelem után a támadó Vincentet a szennyvízbe löki. Vincent gyorsan elgáncsolja, így a férfi is a szennyvízbe esik, de Vincent talál egy követ, és addig üti vele a férfi fejét, amíg az mozdulatlanná nem válik. Majd a támadó testét a kocsi csomagtartójába teszi, és elhajt. Amikor elég messzire ér, kinyitja a csomagtartót, és döbbenten látja, hogy a férfi még mindig él. Elgondolkodik rajta, hogy megkímélje az életét, de a férfi ismét támadásba lendül, így Vincent dühösen befejezi a munkát egy kalapáccsal. A testén talált vágásokat saját maga varja össze. Másnap Vincent ellátogat egy kutyamenhelyre, hogy szerezzen egy kutyát. Az összes kutya ugat, kivéve egy barátságos ebet, amely mosolyog rá. Vincent örökbe fogadja, és Szultán nevet adja neki. Ezután a tengerpartra mennek, ahol együtt játszanak, de hamarosan egy család érkezik, és közeledni kezdenek Vincent felé. Szultán azonnal ugatni kezd, hogy figyelmeztesse, ezért Vincent és a kutya gyorsan elmenekülnek. Otthon Vincent készít egy képet Szultánról és a sokkolójáról, majd elküldi Joachimnak. Egy este Vincent egy gyors étteremben rendel ételt, és arra kéri az alkalmazottakat, hogy hozzák ki neki az autóhoz, mert fogyatékkal élőnek adja ki magát. Margot, az egyik dolgozó hozza ki a rendelést, és észreveszi, hogy a nyers hús Szultán számára készült. Kedvesen megjegyzi, hogy Vincent milyen aranyos. Később Vincent megkeresi Margot profilját a közösségi médiában, és elkezd rajta fantáziálni. Másnap Vincent edzeni kezd, és önvédelmi videókat néz. Amikor kinéz az ablakon, hallja, hogy a szomszéd hangosan beszélget a lányával. A nő szidja a lányt, amiért az erőszakossá vált. Hamarosan a fórumon lévő emberek arról kezdenek beszélni, hogy barikádozzák el magukat, vagy meneküljenek a hegyekbe. Vincent egyelőre csak annyit tesz, hogy az összes ablakát letakarja. Megkérdezi Joachimot, hogy ő valaha találkozott-e valakivel, aki hasonló helyzetben van. Joachim elárulja, hogy házas volt, de el kellett hagynia a feleségét. Este Vincent autóval indul útnak, de az utat rendőrök torlaszolják el. Megpróbálja elkerülni a szemkontaktust, miközben az egyik tiszt elmagyarázza, hogy mi a helyzet, és egy másik útra irányítja. Szerencsére Vincentnek sikerül gond nélkül elhajtania. Később ismét elmegy a gyors étterembe, ahol Margot ismét kihozza neki az ételt. Ebben a pillanatban két motoros érkezik a parkolóba, és a rémült Margot beszáll Vincent kocsijába, arra kérve, hogy meneküljenek el. Hálából Margot meghívja egy italra. Egy bárban iszogatnak együtt, amikor a motorosok ismét megjelennek, és követelik a pénzüket Margottól. Amikor meglátják Vincentet, az egyikük arca üressé válik, erre Szultán ugatni kezd. Vincent azonnal előkapja a sokkolóját, és kiüti a férfit. A másik motoros megpróbálja megütni Vincentet, de ő megelőzi, és Margottal együtt elmenekülnek. Egyszer csak Szultán morogni kezd Margotra, mire ő hirtelen Vincentre ugrik, és megtámadja. Vincent megpróbálja visszatartani, miközben vezet, de nehezen boldogul. Pár ütés után végül sikerül kiütnie Margottat, még éppen időben, hogy elkerülje a balesetet. Percekkel később Margot egy szobában ébred Vincent házában, és rájön, hogy az ajtó zárva van. Vincent az ajtó előtt állva arra kéri, hogy csukja be a szemét. Ezután kivezeti a kocsijához, ahol megbilincseli. Később eljutnak egy bevásárlóközpontba, ahol Vincent kiszáll, hogy oda menjen egy férfihez. Az idegen azonban furcsának találja őt, és sietve távozik. Ekkor hirtelen Vincent kirohan az üzletből, miközben emberek tucatjai üldözik, és tárgyakat hajigálnak felé. Sikerül beugrania az autóba, de a tömeg körülveszi, és betöri az egyik ablakot. Vincent gyorsan beindítja az autót, és sikerül elmenekülniük. Ekkor Margot végre megérti, mi történt vele előző éjjel, és elhiszi Vincent történetét. Néhány perccel később Vincent és Margot megérkeznek Margot otthonához, amelyről kiderül, hogy egy hajó. Megosztanak néhány italt és ételt, majd egy hosszú beszélgetés után megcsókolják egymást. A dolgok hamar izgalmasra fordulnak, és úgy döntenek, hogy együtt töltenek egy romantikus estét. Azonban az együttlétük kissé kínos és kényelmetlen, mivel Vincent egy bilincset használ Margot egyik kezének rögzítésére, hogy elkerüljék egy esetleges újabb támadást. Mire végeznek, már besötétedett, és Margot egy cigarettára vágyik. Vincent kimegy, hogy elhozza a kocsiból, amikor hívást kap Joachimtól. Joachim izgatottan bejelenti, hogy meggyógyult. Nem tudja hogyan vagy miért, de senki sem támadja meg többé. Minden jót kíván Vincentnek, és leteszi a telefont, mielőtt végre visszamehetne a feleségéhez. Ezt követően Vincent és Margot közösen elszívnak egy cigarettát, majd együtt alszanak el. Az éjszaka közepén Vincent arra ébred, hogy Szultán morog. Felriad, és látja, hogy Margot épp meg akarja támadni, ezért egy gyors mozdulattal kiüti. Ezután kirohan a hajóból, de pár perccel később Margot utána szól. Már visszanyerte a tudatát, és nem hibáztatja Vincentet, amiért megvédte magát. Hirtelen Szultán ugatni kezd, és egy hang hallatszik a sötétben. Margot felismeri, hogy a szomszéd hajó tulajdonosának hangja az, de hamarosan egyre több ember kiabál a távolban. Úgy döntenek, hogy elmenekülnek.
repülnek. Visszavezetnek a városba, ahol sokkoló látvány fogadja őket. Ahogy közelebb mennek, Vincent döbbenten fedezi fel, hogy az egyik holttest a szomszédja. Óvatosan megkerülik a házat, és Vincent hátulsó ajtaján próbálnak bejutni, hogy elkerüljék a tüzet. Azonban odabent meglepetés várja őket. Jean-Pierre, Vincent apja egy fegyverrel a kezében. Az arca több helyen sérült, és elmondja, hogy egy csapat erőszakos ember megölte a barátnőjét. A történet felidézése miatt Jean-Pierre összeomlik, de Vincent sikeresen ráveszi, hogy tegye le a fegyvert, majd megöleli, hogy megnyugtassa. Vincent egy üzenetet kap Joachimtól. A levélben Joachim elmondja, hogy a feleségével való találkozás nem sikerült jól, és ez teljesen összetörte őt. Így végső búcsút ír Vincentnek, mielőtt törli magát az oldalról. Az üzenetben azonban megoszt egy térképet is, amelyen a túlélők által létrehozott menedékhelyek pontos koordinátái szerepelnek. Vincent azonnal próbálja felhívni Joachimot, de az nem veszi fel. Ekkor döbben rá, hogy Joachim valószínűleg már halott. Másnap reggel Vincent, Margot és Jean-Pierre elindulnak a menedékhely felé. Hamarosan elérnek egy teljesen elzárt útszakaszt. A helyzet egyre feszültebbé válik, az emberek ingerültek és egyre agresszívebbek lesznek. Végül az utcán tömeges harc tör ki, és Jean-Pierre bosszúra vágyva kiszabadítja a kezét, majd csatlakozik a verekedéshez. Vincent kétségbeesetten próbálja megmenteni, de ahogy rohangál a tömegben, szörnyű látvány tárul elé. Végül megtalálja az apját, és látja, hogy Jean-Pierre arca üres és kifejezéstelen lett. Vincent felkészül rá, hogy megvédje magát, de Jean-Pierre nem őt támadja meg, hanem egy másik nőt, akit végül megöl. Sultán Vincent mellett áll, de egy hangot sem ad ki. Ekkor Vincent rádöbben, már őt sem támadják meg többé. Egyre több ember özönlik a környékre, Vincent próbálja félretolni őket, de nem találja többé az apját. Közben Margot rémülten figyeli, ahogy a szeme láttára ölnek meg egy embert Vincent autójának motorház tetején. Ebben a pillanatban megtalálja a bilincskulcsot, és kiszabadítja magát. Vincent után rohan, aki nem hajlandó elmenni az apja nélkül. Margot rámutat, hogy ha tovább maradnak, meg fognak halni, ezért végül együtt menekülnek el az erdőn keresztül. Órákig gyalogolnak, de egyszer csak Vincent arca is üressé válik, és rátámad Margotra. Miközben folytogatja, Margot kétségbeesetten küzd, és végül sikerül eltakarni Vincent szemét, aminek hatására Vincent újra normális lesz. Vincent teljesen összetörik, és megengedi Margotnak, hogy bekösse a szemét, mielőtt tovább indulnának. Amikor végre elérnek egy településre, az épületek tetején mesterlövészek sorakoznak, akik a levegőbe lőnek, hogy elijesszék a közeledőket. Ahogy menekülnek az úton, Margot észrevesz egy elhagyott autót. Kihajítja a sofőr holttestét, és elindítja, hogy visszatérjenek a folyóhoz. Ott leveszi Vincent szemkötőjét, és megcsókolja, mielőtt visszatérne a hajójára. Néhány pillanat gondolkodás után Vincent és Sultán csatlakoznak hozzá, és együtt elhajóznak. Margot újra beköti Vincent szemét, és megbilincseli a kezét a biztonság kedvéért, de közben átöleli, miközben megígérik egymásnak, hogy új életet kezdenek együtt. Iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket, hogy ne maradj le a következő videókról. Köszönöm, hogy megnézted!